nem fogom csúszni, gyere. Azt mondom velem, hogy most nem fordulok, én most fölvállom, hogy röhögünk, mint az állat. Ez egy nagyon nehéz dal, és szóval kell énekelni egy olyan dalogra, amit éppen tegnap előtt játszottál. Kicsit meg is húzgáltuk a dalt. Na mindegy, szóval. Szerintem ez tökéletes volt, de hiszen ehhez egyébként nagyon sok minden fűződik, például az a fűződik. Én ezt akartam szóhoz, hiszen ez az Abigailből hangzott el, ez a dal, ahol ők mind a ketten a tanítványaim. És van egy bizonyos rész a darabban, amikor mi Tanárikart beviharzunk az osztályterembe, és hát a püspökkel együtt, ugye a Matula legkiválóbb osztályának a jeles tanulmányi eredményeit és szorgalmát kezdjük el méltatni, és ezt meg is tekintjük. Ők közben ebbe a füzetbe írogatnak. A groteszk portrét jelenet. A dupla dolgozat. Igen, köszönöm. Ez sokkal könnyebb. Ezt mondtam, hogy a dupla dolgozat, az könnyebb. És mi akkor tényleg írunk. Igen, a jelenet előtt. És ezt egyszer megkaptam karácsonyra. Na már bocsánat, csak a ez az a lényeg. adtam érte, hogy ellopjon ezt a füzetet, hát ez egy kellék.